Sokatok nagyon szereti ezt a videósorozatot, és be kell, hogy valljam, hogy ezzel én is így vagyok. Nagyon szeretem, hogy elmutatom a gondolataimat, elmutatom a véleményemet. Egyébként úgy volt, hogy majd teljesen más témát hozok, de aztán rájöttem, hogy ezt a témát minimum 1 hét, mire én azt kidolgozom, ezért maradtam egy ilyen könnyebb videó mellett. Még egy valamit el szeretnék mondani bevezetésként, és ígérem, hogy hamarosan belevágok a képekbe, videókba, történetekbe. Egy ilyen kis önreflexió, lecsapódás, hogy tudom, hogy az én videóim nem épp azon videók közé sorolhatóak, amelyek könnyen fogyaszthatóak. Bár azt hallom, hogy aludni nagyon is jó rájuk, de valljuk be, hogy az én videóimat nem lehet egy fáradt nap után megnézni, munka után, mert elég sok koncentrációt, figyelmet igényelnek, legalábbis az újabb videóim nagy része. Ez a videó pont ezt szeretnék kiegyensúlyozni, és jövőben több olyan tartalmat is szeretnék, amely könnyebben fogyasztható, és akár egy hosszabb melós nap után is nézhető és kikapcsolódást nyújt. Na most viszont akkor lássuk, hogy milyen videókat, képeket, történeteket küldtetek be a Fekete Terem csoportba, ahol már lassan 9000-en vagyunk. Szép. Ezt nem gondoltam volna. Jó azt látni, hogy ha bármi furcsa történik az országban, vagy bárhol a világon, akkor azt azonnal posztoljátok a Fekete Terem csoportba, és ezt ki kell, hogy hangsúlyozzam, de ez benne van a csoport szabályzatában is, hogy mindenki csak saját tartalmat posztolhat. Nem baj, ha gyengébb vagy ha rosszabb minőségű, de akkor is legyen saját, mert ez így hiteles. Most viszont akkor lássuk. Ezt a képet most csináltam, de valahogy megváltozott, ugyanis éles volt a kép, nem mozdítottam el a telefont és nem is remegett a kezem, ahol be van karikázva, volt valami fehér elsuhant. Fürdés után, amikor kiszálltam és kinéztem. A kutyáim nem lehettek, mert mind a kettő a szobámban aludt akkor, amikor az a fehér valami elsuhant. Sajnálom, hogy ezt mondom, és tiszteletben tartom az élményeidet, de én ezen a képen semmit sem látok. És többször megkapom azt, hogy miért vagyok ilyen, aki elrontja a para élményt, de inkább leszek ilyen, mint az, aki téveszmékkel küzd, és minden apróságból elefántot csinál. Köszönöm, hogy beküldted ezt a képet, de gyakorlatilag erről még véleményt sem tudok mondani, mert nincs miről. A kommentekben valaki ezt a képet egy kicsit feljavította, és azt fűzte hozzá, hogy tényleg van valami a képen, ami érdekes, ráadásul még árnyékot is vet a falra. Igen, ami nem más, mint egy szék. Ez a 2 hangfájl még november környékén készült, de én arra lennék kíváncsi, hogy hajnali 3-kor kivette a kezébe tollat és firkált vele, mert én nem, az biztos. És amúgy ti mit hallottok a második hangfájba? Szerintem roppant érdekes. Lássuk a hangfájlokat, először lejátszom az elsőt. Hát ezt újra. Azt hallom, hogy átfordultál a másik oldaladra alvás közben, és minden apró kis hangot a mikrofon elég szépen rögzített, olyan, mint egy alvás ASMR, de jöjjön a második. Viszont itt ez a hang már tényleg nem tudom, hogy honnan jön. Ha racionális akarok maradni, akkor azt mondanám, hogy az orrodból, mint amolyan horkolás, de inkább hallgassuk meg újra. Olyan, mintha egy nagyon mély férfi hang lenne. De mivel ez nem beszéd, hanem inkább olyan, mint egy horkantás, amit te alvás közben adtál ki valószínűleg, lehet be volt dugulva az orrod, sőt azt mondom, hogy még bedugult orr sem kell hozzá. Az első hangfelvételben szerintem nincs semmi érdemleges, a másodikban pedig ez a mélyebb hang, ami érdekes és ismeretlen eredetű. Meghallgatom a biztonság kedvéért újra. És ezt inkább berakom szerkesztőbe, mert itt nem tudom megmutatni, miről beszélek. Szóval ugye itt van ez a mélyebb hang. És ami nekem furcsa, és először észre sem vettem, az ez a mély hang utáni visszhang. Mutatom. Ha csak egy ilyen horkolás lenne, az azért nem áll meg a helyét, mert van egy ilyen visszhang a felvételben. Ilyen...
Így most már teljesen elbizonytalanított a felvétel, mert ezt az apróságot én nem vettem észre először, és nem tudom, hogy mi lehet, mert ahhoz többet kellene tudnom, de szerintem máskor is próbálkozz ilyenekkel, hát a választ kapsz a rejtélyes elektronikus visszhang eredetére. Ez a videó akkor készült, amikor egy építkezésen dolgoztam. Senki nem volt az épületben, már csak én és a főnököm, aki egy idősebb forma, szóval ő nem a beszivatós fajta. Nyomjuk a melót, amikor megkérdezi tőlem a főnököm, hogy hallod ezt a fütyülést? Mondom, igen, de nincs senki az épületben. Körbejártam kamerával, nem egy kis épület, de mindenhonnan jól kivehető. Erről a pontról a legjobban. Az érdekes, hogy senki és semmi nem adhatta ki ezt a fütyülő hangot, eddig azért nem mertem kirakni, nehogy betaláljanak, hogy kamu meg megjátszott, kíváncsi lennék a véleményetekre. Azt mondtad, hogy rajtad és a főnöködön kívül senki más nem volt az épületben, viszont ha nagyon figyelmesen fülhallgatóval max hangon hallgatjuk, akkor hallható, hogy valaki igenis beszél a háttérben. A naív énem azt mondja, hogy az csak a főnököd, viszont tudom, milyen egy építkezés. Olyan emberek is járkálnak az ilyen építkezéseken, akinek semmi keresnivalójuk ott. De térjünk vissza a hangra, amikor először megnéztem ezt a videót, akkor azt gondoltam, hogy ez egy szerkesztett videó. Azért, mert beraktam a szerkesztőbe a videót, és a sipolás hang üteme az egészen pontosan 2 másodperc egész végig. Vagyis magyarul van egy üteme a sipolásnak. És ami nálam elárult téged, mert tudomásom szerint nem volt zongora a folyosókon, ugyanis a videó egyes részén hallható egy hang, mutatom, itt, és itt is. Olyan ez a hang, mintha egy zongora billentyűjét hallanám. Az én véleményem az erről a videóról, hogyha most beírnám a YouTube-ra, hogy Horror Violin Background Noise, akkor fél óra keresgélés után szerintem megtalálnám ezt a félelmet keltő atmoszféra hangeffektet. Én a csoportban csak olvasgatok, figyelek, nem posztoltam még ide semmit, de ezt meg kell, hogy mutassam. Gyerekkorom óta látok, érzek dolgokat, ma is így történt. Sétálgattam az erdőbe, ismerem majdnem minden részét, mivel itt lakok, de ma találtam egy kis utat befelé, kíváncsi voltam, hogy merre visz, egy fenyves erdőbe jutottam, nagyon szép volt, de megláttam pár csontot, vasdarabokat és elégetett viaszmaradványokat. Bejebb mentem a sűrűjébe, majd rengeteg csontot és egész maradványokat találtam, és utána, amikor megtaláltam, olyan nagy csend lett, hogy szinte hallottam a szívverésemet. Nagyon megijedtem, utána olyan érzésem lett, mintha valaki figyelne. Azonnal hazaindultam. Az igazság az, hogy senki sem jár arra, de én azért még egyszer kimegyek, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi folyik ott. Szerintetek mi lehet ez? Azt hittem, nincs szükség magyarázatra, de mivel azt láttam, hogy előkerült biztos egy szekta volt magyarázat, ezért úgy érzem, hogy szükség van néhány mondatra. Ebben a videóban csak állati csontokat látunk, és semmi köze egy szektához, hisz semmi sem utal rá. Ne képzeljük oda, ami ott sincs. Ez, amit tapasztaltál, láttál, sajnos egy teljesen természetes dolog, hisz az állatok ugye nem temetik el egymást. Valamint még annyi, hogy azért lehet, hogy egy helyen több csontváz is van, ugyanis az orvadászok miután levágják az adott állat agancsát, azután az állatok testét egy adott helyre viszik. Valószínű, hogy van egy kevésbé ismert, jól bevált helyük, ami nincs szem előtt, és ez a hely. De a lényeg, hogy semmi para sincs ebben a videóban, és elhiszem, hogy egyedül az erdőben túrázva ez ijesztő lehet, de mint mondtam, igaz ijesztő látvány, és ez nem pont a társadalom ízes szelete, de a lényeg, hogy ez sajnos teljesen természetes. Tegnap este feküdtem az ágyban, és a kormány az asztal alatt hirtelen elkezdett magától forogni. Valakinek van valami ötlete, mert én nagyon fosok. Ha jól látom, a kormány az be van dugva, hisz világít az a kis piros LED rajta.
Akkor lenne furcsa a történet, és ijesztő is, ha a kormányod nem lenne áram alatt. Hisz sajnos még nekem nem volt force feedbackes kormányom, csak a gagyi Tesco-s, de a jobb kormányoknál már van egy olyan funkció, hogy force feedback, magyarul erővisszacsatolás funkció. Ez azért jó, mert van egy kis motor a kormányban, ami kanyarodáskor ad egy kis valóságérzetet, úgy, hogy akár magától is forogni tud a kormányod. Azért, hogy adjon egy olyan érzést, mintha nehezebb lenne mozgatni a kormányt, ezáltal olyan legyen a vezetési élmény, mint a valóságban, és itt is csak egy ilyen apróságról van szó. Amit az alábbi képekről tudni kell, hogy ez az ajtó, illetve a szoba édesanyámé. Anyukám Németországban dolgozik, és havonta jön csak haza, és amíg ő kint van külföldön, addig mi a párommal mindig becsukva tartjuk a szobája ajtaját, hisz nagyon ritkán megyünk be oda, plusz a kiskutyánk miatt is, hogy ne menjen be, mert már volt rá példa, hogy bepisilt. Ezen a képen, mint az látható is, a szobájának ajtaja látszik. A második, illetve a harmadik képen látható, hogy szinte szénné égett egy ponton a faajtó. Most vettük észre, amikor pakoltuk be a ruhás bőröndöt. A negyedik képen látszik, és direkt fényképeztem le, hogy amikor végig be volt csukva az ajtó, akkor lehetetlen, hogy meg tudjon égni, hiszen semmilyen elektromos kábel vagy bármi más nincs körülötte. Semmelyikünk nem érti, hogy hogyan is történhetett meg ez az égés, főleg én, aki mindenre tudott eddig racionális magyarázatot adni, például forhangok a házban, de erre én sem tudok semmiféle magyarázatot találni. Több lehetőség is itt van a fejemben, először is a legvalószínűbb, hogy valaki tényleg megégette az ajtót, de ti miért égettétek volna meg a saját ajtótokat, és mások miért égették volna meg a ti ajtótokat? Amire gondoltam még, az a penész, mert a fa igenis tud penészes lenni párás-nedves környezetben, és az is szinte ugyanígy néz ki, de csak majdnem ugyanígy, hisz azért lehet különbséget tenni penész és égetés között, és ezt tényleg megégette valami. Gondoltam arra is, és ez ezen a képen is látszik, mármint arra gondoltam, hogy egy elektromos vezeték folyamatosan nekiütközött az ajtónak és kiégette, majd később ezt a lehetőséget teljesen elvetettem. Ezen kívül nincs más ötletem, és látom, hogy a kommentekben azt írod, hogy ez nem égetés, mert ti biztos, hogy nem gyújtottátok meg a saját ajtótokat, de már pedig ez bizony égetés, akárhonnan is nézem. Már csak az eredetet kellene kitalálni, amire semmi ötletem. Azon kívül, hogy a pirománia az nem jó dolog. Főleg akkor, ha a saját otthonotokkal játszadoztok. Az alábbi felvételt 2011. október 1-én készítettem, 15 óra 49 perckor. Az ultrazoomos kamerámmal játszogattam, a repülőre ráközelítve valami bezuhant a képbe. Látszólag egy fehér, tömör tárgy zuhan szabadesésben. Szabad szemmel nem lehetett látni, próbáltam lekövetni a kamerámmal a zuhanást, de mivel autofókuszra volt állítva a kamera, így a nagyrészt homogén felületen nem volt képes megtartani az élességet, emiatt aztán el is veszítettem szem elől. Az én ötletem az lenne, hogy esetleg egy meteorológiai szonda visszazuhanása lehetett. Kíváncsi lennék a ti gondolataitokra ezzel a dologgal kapcsolatban. Az én gondolatom nagyon egyszerű és lényegre törő lesz. És igazából nem is értem, hogy miért mentették le többen a felvételt, hisz egy madárról készült felvételt valószínűleg nem fog elkobozni a titkosszolgálat. Igen, egy madárról van szó. Csak. Beraktam a szerkesztőbe a videót, és ha így képkockáról képkockára lépegetek, akkor nekem egyértelmű a madár és a száncsapkodás. Ami megtévesztő lehet, az a kamera autofókusza, mert ha a kamerának valóban sikerült volna ráfókuszálni az adott zuhanó objektumra, akkor valószínűleg most én sem beszélnék erről a felvételről. Ezt a felvételt 2018 májusában készítettem. A felvételt megelőző éjjelen hallottam a pattogást a hálószobából, a nyitott szobaablakon keresztül, viszont sokkal hangosabbnak, zavaróbbnak hallottam, mivel nem volt háttérzaj. Másnap épp kint tettem-vettem, és újra hallottam. Ekkor utána néztem, hogy honnan jön, és gyorsan megtaláltam a zaj forrását. Ez látható ebben a videóban. Magyarázatot persze nem tudok a jelenségre. Nektek mi a véleményetek? Mint az a felvételen látható, teljes szélcsend volt, tehát azt kizárhatjuk. Ezen kívül semmi külső behatás nem volt.
A szelet azért én nem zárnám ki. Az sosem egy kizárható ok, hisz a szél az láthatatlan. És légáramlás még a szobában is van, de ez esetben tényleg kizárható, mert itt nem a szél az anomália forrása. Ami igazából nem is anomália, hisz műanyaglapokról van szó, amelyek igenis nagyon is fel tudnak töltődni elektromos töltéssel, magyarul elektrostatikusan. Itt is hasonló a helyzet, hisz azt írtad a kommentekben, hogy amint hozzájuk értél, kiemelted az egyik lapot, és újra visszatetted, azután már többé nem csinálta. Ez is azt bizonyítja, hogy amint hozzájuk értél, a testeddel úgymond elnyeltél pár elektromos töltést, így a két lap ellenállása, és így most már remélem a kétség is megszűnt. Ma este egy érdekes állathangra lettem figyelmes a közeli erdőből. A videóban a hang a fontos, a kép csak a videóformátum miatt kellett, semmi köze a hanghoz, mert simán hangfájt nem lehet megosztani. Körülbelül 4 órán keresztül lehetett hallani ezt a hangot. Akkor lettem rá figyelmes, amikor tűzifáért szaladtam ki. Telefonnal rögzítettem egy darabig, elég távolról hallottam, kb. 200-250 méterre satszolom a távolságot. Szerintetek ez milyen állat lehet? A válasz nagyon egyszerű. És ezt csak azért mutatom meg, hogyha esetleg bárki más is hallana hasonlót a közeli erdőből vagy mezőről, akkor nem kell megijedni, ugyanis csak egy rókát hallunk. Ez a videó tavaly készült. A mozgásérzékelős kamera vette fel, és ugyebár a telefonhoz van kötve, ha tárgyat vagy állatot érzékel, akkor azt írja, hogy mozgásérzékelve, ha embert, akkor azt írja, hogy személy érzékelve. És ehhez a videóhoz azt írta, hogy egy személy érzékelve. Fogalmunk sincs, hogy mi lehet, a felvétel éjszaka 3:30-kor készült. Először is a kamera intelligens felismerő rendszere, valljuk be, hogy elég gyakran téved. Így volt ez most is, ugyanis rászállt egy apró bogára a kamera kijelzőjére. Mivel a kamerák nagy átlagban a sarokban vannak, ezért túlnyomó többségben az ilyen felvételeket mindig egy a kamerát behálózó pók okozza. De itt szerintem nem egy pókról van szó, hanem valamilyen más kisebb bogáról. Azt, hogy milyenről, azt nem tudom, nem vagyok bogár szakértő, viszont a lényeg, hogy nincs ok az aggodalomra. Egyes videók valóban nem kerültek bele ebbe az összeállításba, azért, mert egyesek túl személyesek, egyesek túl hosszúak, ezért inkább úgy voltam vele, hogy ezeket inkább meghagyom ilyen jutalomként a csoport tagjainak. És igen, egyes felvételeknél van, hogy csak azt mondanám, hogy nem. Ezt te komolyan gondoltad? Ezt te tényleg kiposztoltad? Viszont ilyenkor jövök rá, hogy pont ezért van a csoport. Mindenki más gondol, mindenki más családból jött, senki sem gondolja ugyanazt, és ez így van rendjén. Mondjuk el egymásnak a véleményünket, és ami a legfontosabb, hogy fogadjuk is el a másik véleményét. Mert nagyon sokan vannak, akik egyszerűen nem tudják elfogadni azt, hogy velük valójában nem történt semmi természetfeletti, semmi különleges. Lehet azért, mert tudatalatt csalódnak magukban, és kevesebbnek érzik ezáltal emiatt magukat, de ilyen nyugtatásként mondom, hogy szerintem előbb-utóbb mindenkivel fog történni valami, amit majd nem tud majd megmagyarázni, de csak akkor, hogyha elég nyitott rá. És ezt nem úgy értem, hogy nyeljen be mindent, hanem úgy, hogy tudja eldönteni, hogy mi az, és mi nem. És ebben szerintem ez a csoport, ami itt van a leírásban, és ez a videósorozat egy nagyon jó támasz. Mint azt mondtam, a Facebook csoport linkje itt lesz a leírásban, hogyha bárki szeretne csatlakozni, akkor azt a linkre kattintva megteheti. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, köszönöm a figyelmet, sziasztok!